Nyírfalvi Károly. Eltűnt az égen. Közelről engedtem el. Lábamra locsant a víz. Nem tartottam magamtól elég távol a vödröt. Nem húztam ki eléggé. Nem volt a lökésnek íve. Így mostam lábat a kertben. Nedves zokniban indulok. A csillagok, mint fényes hullókövek a fák hegyén. A fák, mint a csillagok, mutatják az utat. Fák lombja takarja az utca végét. Vénülő látásom már nem a régi. A busz ma is késik, vagy helyét kitakarja a fák lombja. Könnyű súly cipel, lenge ruhában a víz színén. Ha árbóca volna, ha lenne árbóca, hajónak nevezném. Áttetsző gyolcsot, száraz gézeket terítenék rá. Hívnám a szelet, a forró napot. Hajrá, hajrá! Csúszik és elforog, a kezem oly gyenge. Vízdől a falból, nézem merengve. Korom gyöngyel teli a szám, friss kenyérrel várnak a pékek. A ködben eltűnt az öreg szán, már gyors lovaim sem kékek. A mezőről hazamennek, gőzölgő leves csillan a kondérban. Kanalazás közben másra nem gondolnak. Parányi ablakuk ébresztő óra, napfényre, villámfényre kelnek. A mezőre kimennek, harmad csillan kaszájuk élén. Vonszolnak piros delfinek, csibéim, nem tréfálok. Nakong szipámban hull a hó, sírni, kacagni semmi ok. Oly halkan járt, eltűnt az égen, valahol súlyos ajtók csapkodnak. Ez maradt utána. A bábuk rétegben omlanak alá, a rezgő avarba. Rossz tolmács vagyok. Elhallgatok, már ma.